A hasizsír akkor alakul ki, amikor a májunk túlságosan bezsírosodik, aminek következtében a túlzott mennyiségű zsír kiáramlik a hasi tájékra és egyéb szervekre. Ezt a típusú zsírt nevezzük zsigeri zsírnak, és rendkívül veszélyes lehet, mivel akadályozhatja a szerveink normál működésének folyamatait. Minél több zsír jelenik meg hasi tájékon, annál nagyobb eséllyel alakulhatnak ki olyan egészségügyi állapotok, mint a magas vérnyomás, a cukorbetegség vagy más keringéssel kapcsolatos problémák. Sőt, ez a zsigeri zsír annyira aktív a testünkben, hogy még gyulladásos citokineket is képes előállítani, ami akár komoly sérüléseket is okozhat a sejtjeinkben. Végső soron ezek a sérülések pedig megnehezíthetik a súlyvesztést, sőt, akár inzulinrezisztenciát is okozhatnak. Ennél a pontnál merül fel a kérdés, hogy vajon mi okozza a hasizsírt? Leggyakrabban a túl magas szénhidrát tartalmú ételek fogyasztása az elsődleges ok, amelyek túlzott mennyiségben tartalmaznak cukrot, illetve további probléma lehet még a mágyulladásokat okozó élelmiszerek, beleértve az alkoholt. Végül, de nem utolsó sorban a magas kortizolszint szintén hozzájárulhat a hasizsír kialakulásához, ami többnyire az állandó stressz következménye lehet. Videónkban most pontosan ezért 6 olyan élelmiszert gyűjtöttünk össze, amelyeket mindenképpen javaslunk elkerülni, ha nem szeretnél túl nagy mennyiségű hasizsírt felhalmozni. Transzsírsavak. A legveszélyesebb élelmiszerek közé sorolhatóak hasizsír szempontjából az olyan hidrogénezett olajok, mint a szójaolaj, kukorica és napraforgóolaj, valamint a margarin. A gyors élelmiszerek többek között ezeknek az olajoknak köszönhetően annyira egészségtelenek, és hiába jelölik a gyártók őket növényi olajként, valójában magasan feldolgozott gabonafélékből készülnek, amelyek különböző oldószerekkel és vegyi anyagokkal keverednek, amik rendkívül veszélyesek lehetnek a májunk egészségére nézve. Sőt, ezek az olajok még gazdagok omega-6 zsírokban is, amelyek többek között gyulladásokat okozhatnak a szervezetünkben. Az elmondottak alapján mindenképpen javasoljuk, hogy kerüld a transzsírsavakban gazdag olajokat, helyettük inkább próbálj főzéseid során is egészséges olajakat és zsírokat alkalmazni, mint például az avokádóolaj, extra szűz olívaolaj vagy a vaj. Gabonafélék és liszt. Az olyan keményítő tartalmú élelmiszerek, mint a kenyér, műzlik, kekszek, tészták vagy sütemények mind-mind hozzájárulhatnak a hasizsír képződéséhez, ha nem megfelelő minőségű alapanyagokból készülnek. Jellemzően ezek a típusú élelmiszerek nagy mennyiségű finomított szénhidrátokat tartalmaznak, amelyek magas glikémiás indexel rendelkeznek. Ez azt jelenti, hogy ezeknek az élelmiszereknek az emésztése rendkívül gyorsan végbe megy, aminek köszönhetően hirtelen nagy mennyiségű cukrot bocsátanak a véráramba. Amennyiben a testünk az említett cukormennyiséget nem képes felhasználni, úgy később zsírrá alakítja, ami jellemzően zsigeri zsír formájában rakódik le hasi tájékon. Sőt, ezek a feldolgozott élelmiszerek még fitinsavban is gazdagok, amelyekről már kutatások bebizonyították, hogy képes csökkenteni a testünk felszívó képességét a magnézium, cink és kálcium esetében. Röviden, ha szeretnéd elkerülni a hasizsír felhalmozódását, úgy mindenképpen javasoljuk, hogy ne fogyasz rendszeresen finomított szénhidrát tartalmú élelmiszereket. Fruktóz. A fruktóz egy olyan cukorfajta, amely gyümölcsökben található, és szintén hozzájárulhat a hasizsír felgyorsult képződéséhez. A fruktózzal az a legnagyobb probléma, hogy a testünk nem képes energiaforrásként használni, mint a glükózt, így automatikusan a májunkba kerül lebontásra, ahol végül hasizsír formájában tárolódik, illetve akár inzulinrezisztenciát és májkárosodást is okozhat. Elképesztően hangzik, de kutatások már bebizonyították, hogy a fruktóz legalább annyira káros lehet májunk számára, mint az alkohol, mivel teljes mértékben hasonlóan bomlik le. Amennyiben elkezded ellenőrizni vásárlásaid során az élelmiszerek címkéjét, úgy hamar szembesülni fogsz azzal a ténnyel, hogy szinte minden édesség tartalmaz fruktózt. Az elmondottak alapján mindenképpen javasoljuk, hogy kerüld a magas fruktóz tartalmú rákcsánivalókat, helyettük inkább válaszd az olyan egészséges édesítőszereket, mint a stevia vagy az eritrit. Amennyiben eddig tetszett, amit a videónkban hallottál és láttál a hasizsírt okozó élelmiszerekkel kapcsolatban, akkor kérlek támogass minket feliratkozásoddal, lájkolj minket, és oszd meg korábbi videóinkat barátaid között is. Szójafehérje. A szójafehérje az egyik legrosszabb élelmiszer, amit fogyaszthatsz az egészséged szempontjából.
Jellemzően erősen feldolgozott szójából készülnek, amelyek többnyire rendkívül olcsón kerülnek előállításra, így semmiképpen sem tudnak minőséget képviselni. Ezek a genetikailag módosított szóják hihetetlen mennyiségű mesterséges vegyszerrel érintkeznek, mint például a gyomírtószerek, ezek az anyagok pedig rendkívül károsak lehetnek a májunkra nézve. Sajnos ez a típusú szója még az olyan élelmiszerekben is megjelenik, mint a fehérje csokoládék, diétás nassolnivalók vagy bizonyos bébi ételek. Nem meglepő módon kutatások arra lettek figyelmesek, hogy a túl nagy mennyiségű szójafehérje fogyasztása az egyik leggyakoribb ok a nők esetében kialakuló hormonális egyensúly felborulásának. Röviden, kerüld a szójafehérjét, és helyette inkább fogyasz olyan teljes értékű fehérjében gazdag élelmiszereket, mint a tojás, halak vagy a lencse. Üdítőitalok. A boltok polcain kapható üdítőitalok jellemzően fruktózzal vannak édesítve, ami viszont meglepetés lehet az, hogy a diétás üdítőitalok is hasonlóan károsak lehetnek. Hogy miért? A diétás üdítőitalok általában aszpartámot és szukralózt tartalmaznak, ezek a mesterséges édesítőszerek pedig olyan jeleket küldhetnek az agyunk számára az emésztést követően, amelyek hosszabb ideig tarthatják fent az éhségérzetünket. Nyilvánvalóan az éhség még önmagában nem probléma, azonban ha folyamatosan éhesnek érezzük magunkat a nap során, úgy jelentősen megnő annak az esélye, hogy valamilyen olyan élelmiszert fogunk választani, ami abszolút nem egészséges, és akár hasizsírt is okozhat. Ráadásul egyre több kutatás lett arra figyelmes a közelmúltban, hogy ezek a mesterséges élelmiszerek még az emésztőrendszerünkben megtalálható jótékony baktériumokat is elpusztíthatják. Ezeknek a jótékony baktériumoknak a hiánya pedig olyan problémákat okozhat, mint a súlygyarapodás, depresszió vagy a szorongás. Az elmondottak alapján mindenképpen azt javasoljuk, hogy kerüld a különböző üdítőitalok fogyasztását, helyettük inkább válasz olyan természetes megoldásokat, mint a víz. Alkohol. Kicsit sem meglepő módon az alkohol is helyet kapott a listánkon, amiről szinte mindenki jól tudja, hogy rendszeres fogyasztása hasizsírt eredményezhet. Az alkohol óriási nyomást helyez a májunkra, mivel a májunknak muszáj lebontania annak érdekében, hogy feldolgozza. Hosszú távon ez a méregtelenítési folyamat hegesedéseket okozhat a máj felületén, ami gyulladásokat okozhat és lassíthatja a testünk metabolizmusát, aminek eredményeként megjelenhet a hasizsír, illetve a zsírmáj állapota. Most, hogy áttekintettük a 6 élelmiszert, ami hasizsírt eredményezhet, érdemes lehet végezetül néhány szót ejtenünk arról is, hogy a stressz hogyan befolyásolja a testünkben a zsírgyarapodást. Amikor idegesek vagyunk vagy szorongunk valamitől, úgy a testünk a kortizol nevű hormont bocsátja ki, amit stresszhormonnak is szoktak nevezni. Ennek a hormonnak az aktiválása gyorsítja a fehérjék cukorrá történő átalakítását, aminek köszönhetően nagy mennyiségű energiára tehetünk szert, ami felkészít minket egy esetleges vészhelyzetre. Az ilyen állapotokat nevezzük üs vagy fusnak, és ez a reakció az evolúció során igen hasznosnak bizonyult, azonban modern életünk része maradt, függetlenül attól, hogy már nem igazán kerülünk vészhelyzetbe. A testünk sajnos a hosszú ideig fennálló stresszhelyzeteket nem tudja megfelelően kezelni, a magas kortizolszint hatására pedig elkezd inzulint termelni, ami segíthet eltávolítani a felesleges cukrot úgy, hogy átalakítja zsírrá. Végső soron ez a zsír pedig elkezd lerakódni, ami többnyire a hasi tájékon jelentkezhet először. A szorongás és a stressz kezelésével kapcsolatban már készítettünk korábban videót, így ha szeretnéd megtanulni, hogy hogyan kezelheted hatékonyan, úgy kattints a megjelenő linkre a részletekért. Összefoglalva elmondhatjuk, hogy étrendünk részét könnyen képezhetik olyan ételek és italok, amelyek bizonyítottan hozzájárulhatnak a hasizsír kialakulásához, ezért is kiemelten fontos, hogy mindig kövessük elfogyasztott ételeink minőségét. Ha a videóban felsorolt ételeket az idő túlnyomó többségében el tudod kerülni, úgy garantáljuk, hogy neked sem lesz problémád a hasad körül lerakódó zsírpárnákkal. Ezzel most videónk végéhez érkeztünk, és ha tetszett a 6 hasizsírt eredményező élelmiszer, amit neked is összegyűjtöttünk, akkor kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkolj minket, kommentelj, és oszd meg korábbi videóinkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!